Gyönyörű, most már naplemente utáni sötét floridai széknapot kívánok mindenkinek. Megvolt egy gyönyörű, csodás napunk a Kennedy Space Centerbe, és most hazaindulunk Miamiba. Ez 325 km, majdnem 3 óra, nem kéne megállni közben, mert 28%-kal odaérünk, mert épp mostan sucoltuk meg az autót, és természetesen nincs az akkumulátor, meg nincs az energia, ami ezt kibírja, és nyugalom, nem fogok 3 órát végigbeszélni, mert azért az már nekem is sok lenne, megpróbálhatnám, de higgyétek el, sok lenne. Szóval a lényeg, felraktam azért a GoPro-t, és leginkább azt fogjátok látni az út során. Kíváncsi vagyok, hogy ameddig a GoPro aksia bírja, be kell avatkoznom vagy sem. Szerintem egyébként nem, mert csak itt az eleje lesz, nem autópálya, onnantól pedig autópályán fogunk menni, ami jól szokott menni az autónak. Úgyhogy nem is húzom tovább az időt. Irány Miami, menjünk haza, mert már mindenki jó fáradt. Egyébként nem is fogjuk letolni ezt a 3 órát egybe, ugye ilyenkor mondják az EV szeretők, vagy EV utálók, hogy de hát úristen, hát meg kell állni tölteni egy 3 órás úton. Hát az a helyzet, hogy tölteni nem kell megállni, ám bár viszont magunkat föl kell tölteni, mert hogy elég éhes a család, úgyhogy biztos vagyok, hogy meg fogunk valahol állni. Természetesen ennek a videónak az elején is felhívom mindenkinek a figyelmét, hogy a fura hangokért és esetleges mindenféle egyéb jelenségekért felelősséget vállalni nem tudok. Egyedül egy dologra tudok felelősséget vállalni, hogy a Teslára figyelek. Simán jobbra ki fogunk fordulni, hogyha ez az autó elment. Ugye nekem egyszerűbb, mert többet látok, és biztos lehetne ezt az FSD videózást még jobban csinálni, de annyi minden cuccot nem tudok elhozni, az mondjuk 360 fokos kamerák kellenek, vagy valami ilyesmi, egy-egy ilyen oldalra nézésnél is lássatok, illetve mindjárt le is fogom kapcsolni ezt a lámpát, mert szerintem az is itt betükröződik nektek a bal felső sarokba, és nem látjátok jól a lámpát, de az elején a bejelentkezéshez mindenképpen szerettem volna, hogy az arcomon valamennyi kis fény legyen, azt pedig most már csak így tudom megtenni, hiszen lement a nap, még annak ellenére, hogy 6 óra sincsen. Hát igen, ilyenek a floridai novemberek, és most olyan szempontból is november van, hogy nagyon-nagyon-nagyon hűvös volt, és most nem az Floridához képest hűvös, hanem amúgy is hűvös, 14 fokot ír most itt az autó, éjszaka volt 6 fok is, itt is van egyébként a jel, hogy a kerekeink kissé laposak, de hát ez teljesen normális ilyenkor, mert hát nyilvánvalóan a 30 fokra vannak optimalizálva a nyomások, nem pedig erre a 14 fokra, úgyhogy ne lepődjön meg senki emiatt a jelzés miatt. Ami miatt ezt a videót csinálom, egyrészt az, hogy megmutassam, hogy mennyire nem kell belenyúlni a vezetésbe, a másik meg, hogy most sötét van és este van, ilyenkor hogyan működik az autó. Egy fölösleges ablaktörlés most volt, de hát ez belefér a dologba, ez ugyanúgy, mint az otthoni verzió bele-bele hibázik. Na ennyit erről, szerintem innentől kezdve csak a hangomat fogjátok hallani egy darabig, mert a képben már sokkal-sokkal rosszabb lesz, hogy kikapcsolom minden a fényt, mert azért így viszont sokkal jobban látjátok valószínűleg a GoPro-ból az utat, ezt azért le is ellenőrzöm, de így szemre jó lesz. Nyilvánvalóan azt nem látjátok, hogy csalok-e vagy nem, hogy a kamerához hozzányúlok-e, vagy kamerához, a kormányhoz hozzányúlok-e, hiszen már sötét van. Olyan szempontból viszont látjátok, hogy abban a pillanatban eltűnik ugye ez a fajta jelzés, és rögtön meg is kérdezi egyébként, hogy mi történt, miért nyúltam hozzá, ugye ez még az a verzió, ami megkérdezi. Jobbra bár sötét van, de majd ha nem felejtem el, berakok vágóképet, most már 2 darab Falcon 9-es első fokozat áll itt mellettünk Port Canaveralbe. Ebből az egyik az, amit tegnap mi éjszaka megnéztünk, amikor elment, és ennyi idő alatt már körbe is ért, tehát leszállt, visszahozták a drónhajóval, és most már itt áll 2 egymás mellett. Tényleg, akit egy picit is érdekel az űrutazás és az egész űrtechnológia, annak ezt a környéket nagyon-nagyon meleg szívvel ajánlom, mert testközelből megtapasztalni ezeket a dolgokat, az elképesztően zseniális dolog, és hát nyilvánvalóan erre még rátesz egy lapáttal az, hogy milyen a NASA múzeum. Elnézést kérek még egyszer az esetleges köhögésekért, jaj, nincsen hang, az egészen nem volt hang végig. Yeah! Elnézéseteket kérem, de megszakítom itt egy pillanatra a videót, mert hogy ugye az előbb azt hallottátok, hogy nem volt hang, és tehát valójában mégiscsak hallottatok engem. Elmagyarázom, hogy mi történt, és egyszerűbb így, mint feliratozni. Az a helyzet, hogy elfelejtettem bekapcsolni ezt a mikrofont és ezt az adóvevőt. Emiatt, amit eddig hallottatok, az a GoPro-nak a hangja volt, azért is volt kicsit más, kicsit több a zaj, stb. De az biztos, hogy teljesen megtörte a videónak a lendületét, és utána nem akartam már újra kezdeni, mert akkor már nem onnan indult volna, arra meg nem volt kedvem, hogy visszamenjünk, stb. Viszont nem akarom kidobni ezt a videót, úgyhogy ezt a megoldást választottam, hogy elmondom nektek itt pár mondatban, hogy mi is történt, meg befejezem azt a gondolatsort, amit ott elkezdtem, aztán utána kapcsolok vissza Floridába, mert az a helyzet, hogy még egy jó 1 órát, de lehet, hogy többet is vezetett az autó magától, legalábbis az autó még adnél többet is vezetett, csak az a helyzet, hogy lemerültek a GoPro-nak az aksiai, és hát annyira nagy izgalom nem történt, de mindenképpen szeretném veletek megosztani, hogy
esti körülmények között hogyan vezet az autó magától, az égért a világon semmit nem kell tennem, spoiler alert, de hát mégiscsak azért az, aki nem látott ilyet, és azt mondja, hogy ez teljességgel lehetetlen, és soha nem lesz önvezetés, annak szerintem ez tök jó például szolgálhat, hogy tessék, így vezeti az autó magát, úgyhogy fogok kapcsolni egy kellemes zenét, és visszakapcsolom Floridába a képet. Annyit még elmondok, és befejezem azt a gondolatot, hogy a Kennedy Space Centerről volt szó, hogy tényleg, aki érdeklődik az űrutazás világa iránt, akár ami régebben történt, akár ami most, az mindenképpen ki ne hagyja ezt a programot. Legalább egy, de lehet, hogy 2 napot érdemes ott eltölteni, mert higgyétek el, óriási élmény, nagyon-nagyon jól ötvezik a showbizt azzal, hogy a történelmi dolgokat bemutatják. Gyerekek is nagyon élvezték, szóval tényleg nagyon-nagyon messze menőkig ajánlom. Engem sokkal-sokkal jobban izgat egyébként, mint mondjuk a Disney vagy az Universal Studios, ami ettől nem messze egy órányi autózás Orlando mellett található. Na, tényleg ennyit innen a stúdióból, és kapcsolunk vissza Floridába, megy a kellemes zene, és nézzétek, hogy hogyan küzdött meg a forgalommal a Tesla FSD-je. Igaz, hogy csak V13, de hát már ez is így működik. Mi lesz, hogyha egyszer megjön a V14? Irány Florida újra!